Sziasztok! Ebben a Spaulik videóban is, mint ahogy ezt már megszokhattátok, az utóbbi hónapok során vásárolt smink és arcápolási termékeket szeretném nektek megmutatni. Ha szeretitek az ilyen jellegű tartalmat, akkor jó szórakozást kívánok nektek hozzá, viszont hogyha nem, akkor remélem, hogy találtok a csatornán más olyan videót, ami leköti a figyelmeteket. Az arcápolás kategóriájával kezdenék, mert talán ez a kevésbé érdekes, legalábbis számomra engem így a sminktermékek jobban lázba hoznak, viszont az arcápolás is nagyon-nagyon fontos, és itt van előttem 3 darab Drunk Elephant termék, ezekkel kezdenék. Itt van először is egy, hát ilyen sminklavosú vajnak nevezném ezt tulajdonképpen, amit a Balea olajos sminklavosú helyett kezdtem el használni, és úgy voltam, hogy oké, teszek vele egy próbát. Így néz ki maga a csomagolás, van hozzá egy ilyen kis kanálka, ami ilyen mágneses technológia segítségével a kupakhoz erősíthető, és ezzel a kis kanálkával tudjuk kiszedni a csomagolásból magát ezt a vajat, ami ugye abszolút higiénikussá teszi a terméknek a használatát, és nem tudom, szerintem sokan ismerik közületek a The Body Shopnak a kamillás sminklemosó vaját, ez is hasonló elven működik, mint az összes ilyen vajas lemosó, azaz kiszedünk belőle egy kis adagot, ezt a két kezünk között eloszlatjuk, a test hőmérséklete által felmelegítjük, és utána ezzel masszírozzuk át az arcunkat, ezzel így eltávolítva ugye a sminket. Amikor elkezdtem használni, akkor úgy voltam el, hogy oké, tök jó, viszont nem tud annyival többet, sőt, semennyivel nem tud többet, mint a Baleának az olajos lemosója, úgyhogy úgy voltam vele, hogy oké, valószínűleg nem fogom újra venni, mert hogy árérték arányban annyira nem éri meg. Viszont hosszú távú használata mellett azt kell mondanom, hogy mégiscsak el tudom képzelni, sőt, valószínűleg tartom, hogy újra fogom vásárolni, méghozzá azért, mert nagyon sokáig előfordultak ilyen kis puklik az arcomon. Nem pattanásnak nevezném őket, hanem csak ilyen kis hólyagocskák. És sosem jutott az eszembe, hogy ez esetleg a Balea olajos lemosója miatt jött elő az arcomon. Mindaddig, amíg ezt nem kezdtem el tényleg használni, és tényleg nem láttam hosszú távon, hogy ezek eltűntek az arcomról, és nem változtattam semmit először így az arclemosásomon, meg így a bőrápolási rutinomon, csak erre a termékre cseréltem le a Balea olajos lemosót. Úgyhogy nagyon meg vagyok vele elégedve. Kell egy második lépés is utána, mert például van olyan szempillaspirál, amit majd ebben a videóban is mutatni fogok, amit leold a szempilláimról, viszont így a szemem alatt hát ott hagyja még a maradékát. Úgyhogy ez csak önmagában az én arcomról, az én sminkemet nem távolítja el maradéktalanul, viszont első lépésnek tökéletes, és nagyon szeretem erre használni. Aztán második lépésként vettem egy micellás vizet a Drunk Elephant-tól, ami, hogyha micellás vizet mondok, akkor én mindig egy ilyen víztiszta micellás vízre gondolok, viszont ez egy fehér színű, kicsit krémesebb állagú, kicsit sűrűbb, de még mindig folyékony micellás víz, amit nagyon-nagyon szeretek használni, és erre is csak azt tudom mondani, hogy elején úgy voltam vele, hogy oké, tök jó használni, de hogy vajon tényleg megéri az árát, és bebizonyította a több hetes használat során, hogy igen, megéri az árát, mert nagyon-nagyon szeretem az arcbőrömnek az érzetét utána. A legkevésbé sem húzódik, a legkevésbé sem érzem úgy, hogy de jó Isten, azonnal be kéne kennem valamivel, a legkevésbé sem irritál, és mégis mindent maradéktalanul eltávolít az olajos lemosó után, úgyhogy én abszolút el tudom képzelni, hogy ezt is újra veszem, pedig előtte a Balea Mednek egy ilyen arctisztító vizét használtam, és azzal is elégedett voltam. Nem mondom azt, hogy ezek a termékek kihagyhatatlanok, viszont én alapból szeretem a Drunk Elephant márkát, és ezt a kettő, hát ilyen sminklemosót is nagyon a szívembe zártam. Mint ahogy az ajakbalzsamát is a márkának, ezt már láthattátok nálam tavaszi kedvences videóban, mert hogy ezt még valamikor tavasz elején vásároltam, és ez nem csak egy ajakbalzsam, hanem a szemkörnyékre is lehet ilyen balzsamként használni, és a kedvences videóba is ezért került be, mert tavasszal nagyon ki volt száradva itt a szemkörnyékem és a szemhéjam is, és arra kezdtem el ezt használni, és egyrészt nagyon-nagyon jól esett mindig felvétel után, hogy éreztem, hogy úgy megnyugtatja ott a bőrt, és nem is tudom, hidratálja, és elveszi ezt a kellemetlen, feszülő, szúrós érzetét ezeknek a száraz részeknek, illetve az ajkakra is tökre bevált, szóval én ezt is továbbra is szeretem használni. Most nyáron nincs olyan gyakran bevetésen nálam, mint tavasszal volt,
viszont hogyha egy kicsit is érzem, hogy az ajkaimnak hidratálásra van szükségem, akkor rögtön ehhez nyúlok. És az utolsó arcápolási termék az nem más, mint egy fényvédő, méghozzá Mimitika márkától, amit próbáltam visszatenni így az eredeti csomagolásban, de hogy el is szakítottam így ezzel a próbálkozással. Ezt is láthattátok már nálam valamilyen vlogban, már nem is tudom, hogy hol beszéltem róla, és ezt is nagyon-nagyon szeretem. Ebből egy ilyen kis 10 ml-es kiszerelésem volt mintaként. Azt elhasználtam, és annyira bejött, hogy megvettem a nagy kiszerelést is. Ha nem vagytok érzékenyek a kémiai fényvédőkre, akkor én ezt nagyon jó szívvel tudom nektek ajánlani, mert nagyon gyorsan beszívódik, felszívódik, nem hagy maga után semmiféle ragacsos érzetet, az én bőröm nagyon-nagyon jól tolerálja, és én nyáron, amikor meleg van, nem szeretek magamra kenni szinte semmit, mert mindig azt érzem, hogy úristen, megfulladok, holott, hát tudom, hogy a bőr nem lélegzik, de hogy akkor is egy ilyen telített érzetet ad a bőrön nagyon-nagyon sok termék nekem így ebben az évszakban. Viszont ezzel nem tapasztaltam ezt, úgyhogy én szerintem jövőre is újra fogom venni. Az egyetlen kis hátránya az az, hogy van benne parfüm. Nem mondom, hogy ezt nem hagyhatták volna ki belőle, viszont engem annyira nem zavar ez ebben a termékben, illetve az illat sem annyira nagyon tolakodó, ha bár megmondom teljesen őszintén, hogy mióta ezt használom, és most már itt tényleg hónapokról van szó, azóta egy kicsit így telítődtem ezzel az illattal, szóval néha így elgondolkozom rajta, hogy hú, de jó is lenne, hogyha nem lenne semmi illata, de abszolút tudom használni. És akkor térjünk át a sminktermékekhez. Arra gondoltam, hogy márka szerint fogunk haladni, és elővettem azokat a termékeket, amikből csak egy-egy van az adott márkától itt nálam. És kezdek is a Tártal, méghozzá egy ilyen marakuja színezett hidratálóval, amit amúgy már láthatatok nálam, mert volt egy ilyen smink videóm, amiben hát többnyire ilyen új termékeket próbáltam ki. Ezt a videót be fogom majd linkelni nektek, hogy megnézhessétek, hogyha esetleg még nem láttátok volna, és ezt is kipróbáltam benne. Ez egy színezett hidratáló, szóval nem ettől kell elvárni a legmagasabb fedést, viszont hogyha nektek elég az, hogy így egységesíti a bőrképeteket, és így valamennyit azért fed is így a pirosságokból, de nem tünteti el teljesen például a pattanás utáni hegek nyomait, akkor szerintem ez egy tökéletes nappali hidratáló? Nem. Szóval egy tökéletes színezett hidratáló lehet a számotokra is. Aztán It Cosmetics Your Skin Bad Better CC kréma, ebből is megint, nem is tudom, az utóbbi 4-5 hónapban kettőt is vettem, és most kell is majd újat vennem, mert hogy már csak ez van meg, és ebben is már csak ennyi van. Úgyhogy ilyenkor már mindig szoktam backupot venni belőle, hogy legyen itthon, mert én ezt használom szinte mindig. Nagyon-nagyon szeretem, számomra ez így a tökéletes mindennapi alapozó, mert hogy a fedése inkább így megközelíti egy alapozó fedését, viszont nem tudom, valahogy így az én arcomon könnyebben el tudom viselni, mint egy alapozót, és nagyon szeretem a tartóságát is, meg minden, de ezt már rengetegszer láthattátok nálam. Natasha Denona. Ettől a márkától egy ilyen kis picike, nagyon-nagyon cuki mini palettát vásároltam, méghozzá a mini nude palettát. Ezt is láthattátok már a sminkes videóban, amit már az előbb is említettem nektek. Ugye látjátok, mennyire cuki. Tényleg nagyon jó minőségűek a Natasha Denona szemhéjpúderek, úgyhogy én jó szívvel ajánlom nektek, és ez például egy olyan változata, amit én utazásra is abszolút elvinnék itt magammal, mert hogy nagyon-nagyon szép kis sminkeket lehet belőle készíteni. Anastasia Beverly Hills kijött ugye nem is olyan régen egy ilyen arcpalettával, ami tartalmaz bronzosítót, pirosítót és egy highlightert, és ebből én hosszas hezitálás után a legvilágosabb változatot vettem meg, ami az Italian Summer névre hallgat. Gyönyörű a csomagolása, tudom, ez nem kéne, hogy számítson, viszont szemet gyönyörködtető. Azért szerintem már lehet látni rajtuk egy kicsit, hogy használatban vannak, és azt kell mondanom, hogy nagyon szeretem. Nagyon szépen néz ki, könnyű eldolgozni, tartós is rajtam, és tényleg csodás így együtt ez a trió. Az egyetlen kis mankója az az, hogy porzik, és nagyon pigmentált, úgyhogy tényleg oda kell rá figyelni, hogy milyen ecsettel viszi fel az ember, milyen mennyiségben, mert könnyen túl sokat vihet fel az ember belőle. A Luvia Cosmetics egy olyan márka, amiről már nagyon sokat hallottam, viszont én még valahogy így nem jutottam el odáig, hogy meg is vásároljak magamnak tőlük valamit. Viszont a legutóbb Zalandón egy leárazásnak köszönhetően ez az idő is eljött, és egy szemhéjpuder palettát vettem tőlük először, ami
szerintem már ez így abszolút az őszt juttatja az ember eszébe. Gyönyörű zöldek és barnák és ilyen rozsdás színek vannak benne. Tényleg én már nagyon várom az őszt, tudom, hogy sokan még élvezik így a nyárnak az utolsó napjait, vagy hát még nem utolsó napjait, de az utolsó hónapját, így mondom inkább, viszont ez a paletta így már így dobog, hogy ősz legyen, és hogy akkor majd így sminkeljek velem. Ettől a márkától még egy ecsetkészletre ruháztam be, ami, ez is szerintem tök jól néz ki így a dobozában, úgyhogy ezt amúgy meg is tartottam még akkor is, hogyha egy kicsit sok helyet foglal, és itt vannak az ecsetek, vannak benne szemre és arcra való ecsetek is. A Luvia Cosmeticsről azt érdemes tudni, hogy állatkísérletmentes márka, és vegán, például ez az ecsetkíslet és a szemhéjpuder palettájuk is. Nem próbáltam ki még minden ecsetet belőle, viszont hogyha túl leszek rajta, akkor mindenképpen beszámolok majd róla nektek. Van 2 darab termékem a Tatcha márkától, nem tartom valószínűnek, hogy újra vásárolom őket, már csak így a rendelés miatti bonyodalmak miatt is. Röviden és tömören megrendeltem, már eleve sokaltam a szállítási költséget, aminek jó, mondjuk az USA-ból rendeltem, úgyhogy számítottam, hogy tényleg lesz szállítási költség, de 30 dollárral nem számoltam. Mindegy, kis naivan azt hittem, hogy ebben már talán benne van a vám is. Nem volt, úgyhogy utána kellett még vámot is elfizetnem, szóval így a rendelésem értékének nagyjából a kétszeresébe került nekem ez a rendelés, ami hát nem annyira érte meg, de beszéljünk inkább a termékekről. Itt van először is a Silk Powder, ami, hát ahogy a neve is mondja, egy púder, méghozzá egy porállagú púder, amit én elsősorban a szemeim alá szoktam használni, habár ezt, hogy szoktam használni, ez még egy kicsit ilyen nem teljesen fedi a valóságot, mert az Hourglass-től szeretném most elhasználni a porpuderemet, és utána annak a helyére vettem ezt, de már kipróbáltam, és eddig semmi rosszat nem tudok róla mondani. A másik termék pedig, amire már, hogyha azt mondom, hogy évek óta vágytam, akkor azzal nem túlzok, mert már annyi youtubernél láttam ezt a... Megmutatom amúgy a csomagolása is, hogy mennyire király, itt van egy ilyen kis pöcök, és így lehet kihúzni. Ezt a setting sprayt tényleg rengeteg youtubernél láttam, és mindenki ódákat zengett róla, aki szereti, hogyha az arca tündöklik, és nem a matt hatást részesíti előnyben, akkor igen, rá érdemes beruházni. Amikor elkezdtem használni, akkor úgy voltam vele, hogy hát oké, tényleg tök jó, ad olyan ragyogást az arcomnak, mint az Hourglass-nek a setting spray-je, ami nekem így eddig a kedvenc setting spray-em, viszont úgy voltam vele, hogy annyira nem éri meg tulajdonképpen emiatt beszerezni, mert hogy tök jó, hogy tényleg üvegből van, meg hogy nagyon-nagyon jól néz ki, meg tényleg jó a terméknek is magának a minősége, de a sminkemet nem teszi tartósabb, úgyhogy tényleg ez csak egy ilyen extra pluszt ad így az arcomnak, és hogy ezért nem éri meg Amerikából megrendelni. Viszont valamelyik nap így sminkeltem reggel, és most már az Hourglass setting spray-m teljesen elfogyott, úgyhogy őt kezdtem el használni, és csak így fújtam magamra, és így belenéztem a tükörbe, és így, te jó Isten! Oda kell figyelni, hogy mennyit visz fel belőle az ember, mert tényleg annyira ragyogó hatást ad az arcodnak, hogy már még nekem is túl sok volt. Pedig ez azért nagy szó, én tényleg nagyon szeretem, hogyha szépen tündököl a fejem, nem is baj, hogyha sokan azt hiszik, hogy nem tudom, belefejeltem a zsíros bödönbe, nekem ez tetszik, viszont ezzel még nekem is vigyázni kell, úgyhogy szeretem. Az, hogy amúgy levendula illata van, hát nem tudom, nem mondom, hogy kellemetlen illat, szeretem a levendula illatot, viszont ez is egy olyan dolog, hogy kihagyhatnák felőlem nyugodtan ezt az illatosító dolgot. Elérkeztünk a két utolsó márkához, az egyik a Marc Jacobs Beauty, ami, hát nem tudom, hogyha esetleg tudtok róla pontos információt, akkor nagyon örülnék, ha megosztanátok velem, mert én úgy tudtam, hogy a Marc Jacobs Beauty hamarosan meg fog szűnni, ezért is például a Sephora-nál itt Németországban elég sok terméket jóval kedvezőbb áron tudtam beszerezni, viszont azóta már hallottam egy olyan változatot, hogy kisöprik az egész készletet, és hogy megújul a márka, hogy nem szűnik meg, és hogy ugyanúgy fognak majd termékeket forgalmazni, meg árulni. Ami szerintem tök jó, mert hogy a Marc Jacobs Beauty szerintem alapvetően jó minőségű termékeket forgalmaz, illetve állatkísérletmentes, és ez nem annyira gyakori.
ilyen körökben. Úgyhogy én nagyon örülnék, hogyha továbbra is minden úgy maradna, ahogy van, csak esetleg új termékpalettával jönnének ki. Itt van először is egy ajak ceruza, ami nem fontos kifejezése annak, hogy mi is ez a termék, mert hogy ez tulajdonképpen egy rúzs, viszont ilyen hegyezhető ceruza formában, gyönyörűséges pink színben. Ezt már videóban is viseltem, és emlékszem, hogy akkor is megkérdezte valaki, hogy mi van rajtam, mert hogy nagyon-nagyon jól néz ki. Hát tényleg egy nagyon-nagyon szép pink színről van szó, és amit szeretek benne az az, hogy tartós is, úgyhogy néztem volna amúgy még más színeket ebből a ceruzából, viszont már nem találtam olyasmit a Sephora oldalán legalábbis, amit így szívesen megvettem volna és így hordtam volna mindennapokban, de hogyha ti még le tudtok rá valahol csapni, akkor szerintem érdemes egy-két színt beszerezni belőle. Aztán, már közben mondtam is kifelem, itt van egy szempilla spirál a Marc Jacobs-tól, ami egy gyönyörűséges, tényleg a külseje is amúgy nagyon-nagyon szép, fekete és arany, ugye nagyon elegáns kombináció, és maga a szempilla spirál is gyönyörű fekete, viszont pont ez az a szempilla spirál, amiről említettem, hogy nem vízálló, mégis a szempilláimról is egy kicsit, hát ezzel az a lemosóval, a Drunk Elephant-tól lejön a szempillámról, viszont utána itt a szemem alatt így a bőrbe beleül, vagy nem is tudom, hogy hogy mondjam, úgyhogy tartós, ami az előnye, de ez lehet a hátránya is ugye a lemosásnál, hogy az ember ne dörgölje nagyon a szempilláit, mert hogy az nem tesz túlságosan jót. Viszont, ahogy mondtam, gyönyörű fekete a színe, és szeretem használni. Itt van még kettő darab ajak rúzs. Mind a kettő, hogyha jól tudom, ugyanaz a rúzs család, ez a Le Marc, fogalmam nincs. Az egyik az a Shakedown árnyalat, a másik pedig a Sugar High. És mind a kettő inkább egy ilyen nudabb, neutrálisabb szín, és természetesen a rossz oldalon bontottam ki. Amúgy nem is értem, hogy miért teszem mindig vissza a termékeket az eredeti csomagolásukba. Valahogy nekem az az érzésem ezzel kapcsolatosan, hogy így mutatom meg az igazi terméket. De írjátok meg nyugodtan, hogy ez szerintetek fölösleges, vagy hogy ti is szeretitek így látni őket. Na mindegy, most már nagy nehezen kibontottam mind a kettőt, és meg is mutattam egymás mellett őket. Most amúgy, várjátok, meg kell néznem, hogy tudjam, hogy melyik van rajtam. Igen, a Shakedown árnyalat van rajtam. Ahogy látjátok, mind a kettő természetes nude árnyalat, viszont az egyik barnásabb, másik pedig rózsaszínesebb. Aztán az utolsó Marc Jacobs termék nálam az egy arcra való paletta, ami egy ilyen limitált kiadás volt, és ezt az USA-ból a Marc Jacobsnak a hivatalos oldaláról rendeltem meg, mert itt Európában nem találtam olyan webshopot, ahol akkor, amikor mindenáron be akartam szerezni, már forgalmazva lett volna. Gyönyörűen néz ki maga a termék, ami benne van. Amúgy tudom, hogy írtatok egy páran, hogy ti is megrendeltétek, mert hogy láttátok nálam is, meg Zitánál is, és hogy nagyon megtetszett. Viszont amit el kell mondanom róla, hogy szerintem már nem kapható, hogyha igen, akkor nagyon akciós áron lehet hozzájutni. És ez a highlighter, ami benne van, nekem nem a szívem csücske, mert szerintem túlságosan sötét, ez amúgy a legvilágosabb kapható trió így ebből. A bronzosító gyönyörű, a pirosító is gyönyörű. Ezt el lehet használni szemhéjfestékként, de szerintem kár volt kihagyni ezt az ittszert, ide egy jóval világosabb highlightert be lehetett volna tenni, és akkor tökéletes lenne az egész. El kell mondanom azt is, hogy egyáltalán nem bánom, hogy megvettem, mert a pirosító és a bronzosító az kárpótol a minőségével, a pigmentáltságával, a tartóságával, az eldolgozhatóságával. A Marc Jacobs bronzosítóm, ami megvan, az alapján rendeltem meg, mert tudtam, hogy az is nagyon-nagyon jó minőségű, és biztos voltam benne, hogy nem fog majd csalódást okozni. Elérkeztünk a legeslegutolsó márkához, ami nem más, mint az Hourglass. Hogyha így régebb óta követitek a csatornát, és főleg így a beauty tartalmat rajta, akkor tudjátok, hogy az Hourglass így a, hát ki kell mondanom, a kedvenc sminkmárkám már nőtte ki magát, mert tényleg azok a termékek, amiket én próbáltam, 98%-ban tényleg csodálatosak, és órákat tudnék róluk zengeni. Ilyen például az Ambient Lighting Puder, amit újra vásároltam, mert hogy egyszer én ezt már elhasználtam, és utána a Charlotte Tilbury-nek vettem meg ezt az Airbrush Puderét,
És az is tök jó volt, az újravásárlásnál vacilláltam, hogy megint Hourglass vagy Charlotte Tilbury mellett döntsek, viszont megkönnyítette a választásomat az, hogy szerintem az Hourglass egy hajszálnyival jobb, illetve a Charlotte Tilbury nem számít már sajnos állatkísérletmentes márkának, amit én nagyon sajnálok, mert az ő házuk táján is vannak mindig olyan újdonságok, amiket szívesen kipróbálnék, még akkor is, hogyha ott nem tudom, hogyha ilyen százalékokat néznék, akkor azt kellene mondanom, hogy jóval kisebb az a százalék, hogy mennyire voltam elégedett így a termékekkel, amiket kipróbáltam a Charlotte Tilbury-től, mint az Hourglass-nél, de így is sajnálom, hogy így a jövőben én már legalábbis nem fogok tőlük vásárolni, de visszatérve erre a puderre, újra vettem, ezt használom az egész arcomra, nagyon szeretem, hogy úgy érzem, hogy tényleg fixálja a sminkemet, és nem mattítja le a bőr teljesen, egy kicsit azért így elvesz például az IT Cosmetics-nek a ragyogásából, viszont úgy veszem, hogy ezután a vissza is jön, és ilyen nagyon-nagyon szép, nem tudom, mint hogyha egy ilyen filter lenne az arcotokon, tényleg szerintem nagyon-nagyon szép puder, úgyhogy ezért is vásároltam újra, imádom, szeretem. Aztán kijött a márka nem is olyan régen ezzel a Velvet Story Lip Cream-mel, amit én a Touch árnyalatban vásároltam meg, mert hogy ez egy ilyen szép kis nude szín, ami hát azért az ilyen kicsit melegebb irányba hajol el, és én azt hittem amúgy, hogy ez egy ilyen folyékony anyagrúzs, ami tudjátok, ilyen kopogósra szárad az ajkakon. Nekem ezzel a termékkel amúgy semmi bajom nincsen. Én szeretem azt, még akkor is, hogyha ez így szárítja az ajkakat, mert így a rúzsok tényleg tartósak. Viszont ez inkább olyasmi, mint egy mousse, amit felken az ember a szájára. Nagyon-nagyon szépen néz ki, nagyon szép a színe, szépen terül az ajkakban, az apró kis ráncokat is kitölti, és így ki is simítja ezáltal az ajkakat. Viszont nem annyira tartós, mert nem szárad meg, hanem tényleg egy ilyen mousse-szerű valami marad az ajkakon. Így is elhasználom, nem lesz ezzel semmi probléma, viszont hogyha tényleg ilyen hipertartós lenne, akkor nekem talán még egy kicsit jobban is tetszene. Aztán van itt egy pirosító, ami szintén nem is olyan régi újítása a márkának, méghozzá Vanish Blush Stick névre hallgat, és hogyha tudjátok, akkor a Vanish Stick alapozó az azt hiszem az egyetlen olyan Hourglass termék, ami nekem így abszolút nem jött be sajnos. Gyönyörűen néz ki, most erre tényleg mit lehet mondani, imádom ezt a kicsit hideg tónusú arany színt, szerintem mesés, és maga a pirosító még nem próbáltam, mert hogy ez amúgy nem olyan régóta van nálam, viszont ez a Wonder névre hallgat, csodásan néz ki, és alig várom, hogy kipróbáljam. Az Hourglass ugye állatkísérletmentes márka, aminek én nagyon-nagyon örülök, illetve, hogyha jól tudom, akkor a márka tervezi, vagy már folyamatban is van, vagy már nem is tudom, lehet, hogy már tényleg a nagy részük már vegán is. Ennek a rúzsnak a különlegessége is az, hogy ez egy vegán vörös ajakrúzs, ami azért nagy szó, mert hogy ezt a vörös pigmentet, ezt ugye nem tudom pontosan milyen fajta bogarakból, de hogy valamilyen bogarakból nyerték eddig ki, ez pedig így teljesen vegán, úgyhogy semmilyen állati eredetű összetevőt nem tartalmaz. Egy csodálatos piros színről van amúgy szó, amit már használtam is. Nagyon szeretem így az Hourglass ajakrúzsaiban azt, hogy iszonyatosan kellemes viselet az ajkakon, de tényleg így belesimul az ajkadba, nagyon-nagyon pigmentált, a tartósága is egész jó, nem az a nagyon-nagyon matt, van egy kis természetes fénye, nagyon szeretem. És az utolsó termék, amire beruháztam, az is nem is olyan régi újítása a márkának, méghozzá szemhipúderek. Ezt Instán is megosztottam már veletek, hogy mennyire tetszik, vagy azt hiszem, hogy szerintem videóban is beszéltem róla, viszont iszonyatosan drága, és tényleg iszonyatosan drága dologról van szó. Viszont azt hiszem, hogy a nem tudom, hogy a Look Fantasticról rendeltem, vagy a Cult Beautyról, de be fogom nektek ide írni, visszanézem majd így az e-mailjeimet. És ott volt egy 20 vagy 25%-os kuponom, amit fel tudtam rá használni, így rendeltem meg. Az 5-ös palettát rendeltem amúgy meg, mindjárt megmutatom magát a palettát is, viszont így érkeznek ugye hozzá a szemhéjpúderek, amit az ember saját maga választ ki, mert hogy ez egy ilyen
paletta, amit üresen vásárolsz meg, és te válogatod ki a színeket, hogy mit szeretnél majd utána beletenni, egy mágneses palettáról van szó. Én ezekre a színekre tettem le a voksomat, mindjárt amúgy megmutatom őket a palettában is. Viszont előtte meg kell néznünk a paletta külsejét is, mert szerintem gyönyörű. De most komolyan. Így néznek ki a szemhipúderek benne. Csodálatos. Csodálatos látvány. Az, hogy ez megírja az árát, nem. Ezt már most mondom, most is amúgy ezzel vagyok isminkálva. Nagyon-nagyon szépek. Nagyon jó. Tényleg. Viszont ennyi pénz nem ér meg. Akkor már inkább vegyetek egy Natasha Denona szemhéjpúder palettát, vagy Anastasia Beverly Hills, nekem ezek így a kedvenc szemhéjpúder márkáim. Én ezt mindenképpen szerettem volna beszerezni, mert tényleg annyira szeretem a márkát, és nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen szemhéjpúderekkel rukkolnak elő, és nagyon megtetszett, így külsőre is, tudom, egy igazi opfer vagyok, de ez van, viszont ez senkinek se kötelező megvenni, de tényleg nem kell érte fejvesztve rohanni, hogy megrendeljétek. Hogyha ti is így inkább ilyen gyűjtői, vagy ilyen smink szerelmes szemmel nézitek ezt a márkát, akkor vegyétek meg nyugodtan, mert amúgy jó, tényleg jó, de annyira nem különleges, mint ahogy azt az ár alapján gondolná az ember. Igen, ennyi volt. Írjátok meg amúgy nyugodtan, hogy mi az a termék, amit az előző sminkes videóban nem használtam, viszont mégis szeretnétek látni éles bevetésen, mert akkor szerintem hamarosan készítenék egy ilyen újabb smink videót, azzal, amit írtok, hogy mindenképpen szeretnétek látni így sminkelés közben. Köszönöm szépen a figyelmeteket, remélem, hogy tetszett ez a videó, kívánok nektek további szép napot, legyetek jók, és vigyázzatok magatokra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!